az univerzumban ez mind itt van, vagy érzékeljük egy másik dimenzióból, a sajátunkból, vagy egyáltalán nem is veszünk róla tudomást, mert nem tudjuk, hogy vannak. Abszolút. Itt én azt látom, hogy a tudatosság fejlődni akar, az evolúció fejlődni akar, haladni a program akar, az egy program az evolúció, a tudatosság, vagy az emberi individuumnak a sajátossága, a tudatosság, vagy maga a program akar egyszer kitörni az emberből a megvilágosodás felé. Ez egy nagyon jó kérdés, és sokat foglalkozom vele. Én szerintem keressük annak a módját, hogy egyénileg hogy tudjuk megnyilvánítani a tudatosságot. És a jelenlegi rendszer ez nagyon jól szolgálja, mert nagyon-nagyon sok különböző módon tudunk impulzust begyűjteni. Az, hogy most a földön kívüliek ezt támogatják-e vagy nem, illetve ők azt gondolják, hogy támogatják-e vagy nem, gyakorlati szempontból azért mindegy, mert az ő segítségükkel jött létre ez a rendszer, ami lehetővé teszi a következő evolúciós ugrást. Mert ma már azt látom, hogy mindenkinek újra kell értékelnie azt, hogy mit gondol az életről. 50-100 évvel ezelőtt sokkal nagyobb nyugiban el lehetett élni. De ma már azt látom, hogy olyan alapvető mozdulatok vannak a rendszerben, annyira átrendeződik gazdaságilag, időjárásilag, most már erkölcsi értékileg is, hogy muszáj átgondolnunk az életünket, és amikor átgondoljuk, föltesszük a kérdést, hogy ki vagyok én, akkor megvan az esélyre, hogy emlékezzek. Madó erre egyébként azt mondta, itt voltál, te fordítottál, hogy igazából az összes ilyen általunk ős ellenségnek kikiáltott szivatóprogram, a bank, a háború, az mind abba az irányba pofozza ezt a programhordozót, amit embernek hívunk, hogy fölébredjen, tudatosságra ébredjen. És akkor azt mondtam neki, hogy hát a magyarok mi innentől nagyon előre járhatunk a tudatosságén, mert annyi szivatást kaptunk az elmúlt 1000 évben, mert aki a nyugiba él, annak nincs késztetése arra, hogy megkérdezze, hogy kicsoda ő tulajdonképpen valójában. Tehát onnantól, aki bárki ellenünk akar tenni, az nem ellenünk tesz, hanem értünk tesz. Tehát mindig a legnagyobb szivató, leszületünk az életben, találkozol emberekkel, akik jól megszivatnak. És nem tudod, hogyha egy kicsit fejébe emelkedsz, hogy ő a tanítód volt, és nem a szivatód volt. És hogyha másképp látod az egész életet, meg a működését, akkor teljesen más világ nyílik meg előtted. Abszolút. Itt én azt látom, hogy a kérdés az, hogy tudatosan tesszük-e vagy nem. Mert hogyha tudatosan akarunk menni tanulni, például verekedni, akkor ott az a módszer, hogy elkezdenek minket verni. És egy ponton túl megtaláljuk azt, hogy tudunk ez ellen tenni. De benne kell lennünk a pofonokban. A pofonokon keresztül tudunk dolgozni. Vagy hogyha meg szeretnénk tanulni szörfözni, az elején azt érdemes megtanulni, hogy mit csináljunk akkor, amikor összecsapnak a hullámok és dobálnak minket. Hogyha már megéltük ezt a fajta dobálást, ha megéltük a szivatást, amit említettél, akkor tudjuk ezt figyelembe venni. És én szerintem a szivatás és az, hogy a magyarok döbbenetesen okosak, mint népség, nagyon szorosan össze tud függni. Mert nekünk minden nap olyan szinten zseninek kell legyünk, hogy egyáltalán talpon maradjunk, ami máshol egy felsővezetői kvalitás. Aha. És még egy újabb kérdés, hogy a gondolat és a cselekvés, ugye? Mert te ott ülhetsz egy gyönyörű foteledbe, és éppen most Zsákocskát és Istvánt nézegeted, és milyen jókat mondanak a fiúk, de te viszont nem lépsz semmit, kedves néző, hanem csak gondolati szinten maradsz, és a cselekvési rész kimarad, mert erre vagy kondicionálva, hogy már mindenki más kimondott mindent, mindenki más megcsinál helyetted, sose tudod átlépni az árnyékodat, kimész az utcára, zsakszabályba jó megvernek, mert nincs tapasztalatod arra, hogy tanuljál meg vertnek lenni. Amikor én tanultam bunyózni, nekem az volt a legnagyobb előnyöm, hogy engem 16-szor leküldtek a föl, és 17-szer is fölkeltem. Mert nem az a jó, odamész, levelsz valakit, és akkor te vagy a győztes, hanem tanuld meg, hogy kell veszíteni, utána tudsz csak megtanulni nyerni. Igen, amikor én azt mondom, hogy a tudatosságot horgonyozzuk le az anyagban, akkor én azt, ahogy te is említetted, cselekvésen keresztül gondolom, hiszen ez egy anyagi világ, és az anyagi világ nyelve a tettek. Ez a pohár, ő akkor megy odébb, hogyha én odébb teszem, akár fizikailag, akár más energiával hatva rá. Ugyanígy, hogyha van egy jó gondolatom, hogy hogyan kellene éljem az életemet, azt érdemes meg is valósítsam. Én onnan szoktam mérni a saját magam tudatosságát, és bárki másét is, hogyha megvizsgálom, hogy az elmúlt 2 hétben, egy napban milyen mértékben éltem meg a legmagasabb tudatosságot, hány órát, hány percet töltöttem ott. Ezek az átélt tudatossági állapotok átlaga határozza meg, hogy én tényleg mennyire vagyok tudatos, és nem az, hogy én fejben mennyire gondolom magam tudatosnak. Mint hogy a fitnessnek. Én gondolhatom azt, hogy meg tudok csinálni 500 fekvőtámaszt. Lehet, hogy 20 éve meg tudtam csinálni 500 fekvőtámaszt, de ha ezt nem gyakorlom, ez a képesség eltűnik. És ugyanígy az agyamban is, fizikai szinten ezeket az idegi kötéseket edzésben kell tartsam, és utána át kell vigyem az anyagi világ.